Sziasztok! Egy újabb videóval jelentkezem. Egy újabb horror játékot fogunk megnézni, amit én még nem próbáltam ki. Majdok csak először megnézem, hogy van-e hang. Jó, okés, bocsánat. Muszáj volt lejjebb vennem a játéknak a hangját, mármint ezt a zenét, mert olyan hangos srácok, hogy megsüketülök, főleg úgy, hogy még a fülesen is lejjebb vettem. És így is hangos még. Tehát nem tudom, hogy videóban mennyire lehet hallani. Várjátok csak egy pillanatot. Hát, alig lehet hallani, úgyhogy majd vissza fogom nyomni. Kénytelen vagyok. Na, ez a játék... Az első világháborúban játszódik. És fogalmam nincs, hogy miről szól. Megnéztem az előzetesét, és én azt mondtam, hogy ez a játék nekem kell. 3500 forintba kerül. Nem is drága. Hoppá, csak itt valamit most néztem. De ezt mi a geci, miért írja ki a Twitch ezt a szart? Igen, felnőtt besorolású játék. De ezt mi a geci, miért írja ki? Ez hülye, bazd meg. Ez persze, hogy be van nekem az állítva. Na mindegy, szóval az első világháborúban vagyunk. Én gyanítom, hogy ez a játék egyébként a traumát fogja feldolgozni. Tehát ilyen jumpscare-es horror játék, tehát meg fogunk benne ijedni. De gyanítom, hogy ez a háborúnak a traumáiról szól, hogy így jön ki az emberem. Vagy nem tudom. Ez csak egy tipp volt. Egyébként grafikailag így nem néz ki rossznak a játék. Ez a PS5-ös verzió. Volt egy hasonló játék, ezt még elmondom, aztán belekezdünk. Volt egy hasonló játék, még PC játszottam vele. Nem tudom, hogy streameltem-e, vagy streameltem, akkor még nem is streameltem, hogy csináltam-e róla videót, szerintem nem. Az az 1916. Erről nézzetek, de bejártok YouTube-on, hogy 1916 horror indie, és abban például dínók voltak, azt hiszem raptorok voltak az ilyen árkokban, ahol mi is fogunk ebbe menni. És az egy elég jó kis játék volt, hogy egy ilyen 20-30 perc alatt végig lehetett játszani. Nekem azt hiszem egyszer sikerült. És ez ahhoz hasonló, de teljesen más, mert az már nem mostani az 1916, de arra érdemes amúgy ránézni. Eléggé a feledésbe merült. Pedig amikor én még játszottam vele, akkor az még azért fel volt úgymond hype-olva, idézőjelbe. Na jó van, nézzük meg, hogy mi van itt. No jumpscare mód. Tehát ezt a játékot lehet úgy is játszani, hogy jumpscare nélkül. Betöltés, beállítás, itt csak ennyi van, a hangot majd mindjárt visszanyomom. Itt a szenzitívet majd megnézzük, hogy mi a helyzet vele. Igen, itt van, hogy kell játszani, az a Google-unk, inventory. Az a zoomolunk, ki lehet hajolni a sarkok mögül, miért lehet kihajolni? Lesznek ellenfelek a játékban? Na mindegy, majd meglátjuk. Tehát lényegében annyi a lényeg az egésznek, hogy innen nekünk ki kell szabadulni. Hogy lehet dobni üvegeket is. Hoppá! Akkor ebben lesznek ellenfelek. Ez jó tudni, mert nekem fogalmam nincs, hogy mi lesz ebben. Annyit tudok, hogy jumpscare-es. Igen. Escape the trenches. Tehát meg kell menekülnünk. Sírás. Nekem követtem kell a sírást? A következő feladatig? Vagy mi a faszom?
sírásokat kell nekem majd hallgatni? Hát ez nagyon jó lesz. Gyanítom, hogy itt a hangokkal, tehát itt a hang lesz a lényeg ebben a játékban. Igen, leszek benne ellenfelek. Nagyon jó egyébként. Tehát, hogyha googolunk és úgy megyünk, akkor nem hallanak minket. Hát ez nagyon jó. El tudunk bújni az ellenfelek elől. És ne fussunk, hogy ne keltsünk zajt. Hát ez zseniális lesz. Ez az én játékom. Légy óvatos, mikor sétálsz az ilyen fa... Hát nem tudom, hogy ezt minek mondjam. Gondolom, hogy az is hangot ad. Tehát, hogyha ilyen fadeszkák, vagy nem tudom, vagy ilyen falapok, vagy nem tudom, tehát azok is hangot fognak kiadni. Tippek. Próbálom itt úgy, ahogy elmagyarázni, hogy mi van leírva, de nagyjából ennyi. Tehát a baloldali, hogy mit kell csinálni, jobboldali meg a tippek. Ennyi. Na mindegy. Itt is mondja, kövesd a sírást. Tehát az Isten faszába bele már. Még el se kezdődött, de már be vagyok szarva. Faszomat, milyen sírást? Igen, itt a hangok után kell menni. Mondja is, hogy kövessük a hangot. Hát ez... Na jó van. Lehet, hogy egy nagy szar lesz a játék. Meglátjuk, jó? Nem tudom, hogy végigjátszom-e. Geci, 7 perc telt el, és még csak pofáztam. Na jó van, gyerekek. Na, akkor visszanyomjam ezt a fost. Bazd meg. Így mennyire hangos. Ezt meg kell néznem. Bocsánat. Na. Szóval... Mindegy, jó lesz ez így, srácok. Kezdjük el most már tényleg a játékot. Na, azt a kurva. Egy pillanat. Most azt nézem, srácok, hogy mennyire hangos a játék. De szerintem jó. Mert nekem geci hangos, én alig hallom a saját hangomat. Na. Végre elkezdtük. Valódi háborús képek. De geci hangos ez a játék, hogy rohadjon meg. Az a mi családunk volt, gondolom. Ó, hogy van benne pislogás. Ez mi a szar? Most megnyomtam az X-et. És ott van egy fül bal oldalon alul. Ez az eső nekem kurvára tetszik egyébként, meg ez a fény. De ez a pislogás, ez fura. Most nekem arra kell menni? Vagy mehetek erre is? Ez ki a faszom?
Na. Oké. Okay. Jó. Én erre megyek. Eldöntöttem. Egyébként a Ratalaika csinálta a játékot. Ahhoz képest nem néz ki rosszul, hogy ők milyen játékokat szoktak csinálni, ugyebár ilyen kis gagyikat. Most ebből szól a zene? Na mindegy. A szenzitíven nyomok egy kicsit. Még egy hangya fasznyit. Nagyon lassan fordul a karakterem, az a baj. Na, most már jobb. Sokkal jobb. Nem tudom, hogy mi lesz ebben a játékban, tényleg. Azt se tudtam, hogy van benne pislogás. De mondom, 3500 forint. Nem tudom, hogy ezért mit fogok kapni. Aha. El tudunk bújni valami elől. Itt vannak hullák. Nagyon jó. De mi a faszért... Mi a faszért pislogunk, hogy... Persze volt az SCP című játék, abban kellett a pislogás. De hogy itt mi értelme lesz, azt nem tudom. Igen, itt egy papír. Papíros, papíros, papíros! Papíros! Na jó, befejezem. Hát nem tudom, meg kell keresni a kulcsot, srácok. Nem tudom, hogy hol van. Erre eljövünk. Igen, erről beszéltem, hogy ezen a fán nem szabad futni, mert meghallanak. Tehát majd googolva kell közlekedni. Tehát így. Nem tudom, hogy milyen motor, ez szerintem Unity Engine lesz. Nagyon Unity is. Mondjuk ez a fény, ez kibaszottul idegesítő, és kurvára nem tudom, hogy ez a fény honnan jön, mert ott szart sincsen, nézzétek meg! Semmiből lesz a fény. Tehát nincs ott lámpa. Meg be van sötétedve, szóval a hold se lehet. Vagyis lehetne a hold, de kurvára nem látom, meg ilyen fénye nincsen. Vagyis én napot akartam mondani, hogy lehetne a nap, vagy nem holdat akartam. Már össze-vissza beszélek már. Na. Kurva életbe. Isten bocsássa ezt meg nekem. De ez a pislogás engem kurvára idegesít amúgy. Jöjjünk el erre. Jó. Most mentünk egy kört. Mik ezek a hangok? Vagy csak én hallok valamit? Hú, ez a pislogás nagyon idegesítő. Gondolom, hangulatosabbra akarták rakni a játékot, vagy realisztikusabbá, de ezzel meg pont ellenkezőleg. Jó, hogy ezzel... Ez egy síp. Hát ezt ilyenkor megfújom. De megnyomom az X-et, megfújom, és... Magamhoz tudom csalogatni a lényeket majd. Itt van valami. Igen, itt bepánikol az emberünk. Itt a kulcs.
Na. Akkor mehetünk vissza. Micsoda? Hú, geci. Most mi lesz? Ez most mit keres itt? Ez már egyszer... De ez most odébb került. Mert nem ott volt, hanem itt. Hú, ez a pislogás... Ezt nem lehet kinyomni. Ugye semmiből oda került a fal. Hú, ez a fény, ez szörnyű. Legelőször én azt hittem, hogy jól néz ki ez a játék, de egyébként szerintem nem. A menüben nagyon jól nézett ki, de itt valahogy nem tudom. Az ember tényleg azt hinné, hogy kurva jó grafikája van, de aztán meg rájössz, hogy á-á, tévedés. Nem tudom, hogy mire számít, csak amúgy. Ja, ez köldögzsinór akar lenni? Gondolom. Kövesd a sírást. Tehát ezt a sírást kell követni. És 9 baba van. Micsoda? A szabadságért kell követni, igen. 9-et találj meg. Használd a sípot. Uh-huh. A lépések vannak, rohanj. Jó. Aha. És ilyenkor halljuk. És a sírás felé kell menni, mi? Itt hallom a sírást. És oda hogy megyek el? Ott van. Jó, hogy ilyenkor látjuk is. Királyság. Azt a kurva! Hogy mi a szar volt? Hú, bazd meg! Azt a kurva! Olyan volt, mint a... mint a valaki futott volna mögöttem. Meg valaki ott kihajolt a sarok mögül. Hú, bazd meg! Tehát nem elég, hogy hallottam ezt a futást, de még ott is volt valaki. Most beszartam. De olyan, mint akkor sétáltok, és valaki fut felétek a hátatok mögött. Ez geci para volt. Ott van. És a jumpscare nélküli verzióval ki fog játszani? Annak mi értelme van? Ez a játék ez olyan, mint a Slender. Minél több babát veszel föl, annál durvább lesz minden. Ugyebár a Slenderben is az volt, hogy ott 10 papírlapot kellett fölvenni, és a harmadik után már kezdett beindulni. Sőt, már a második után elkezdett megjelenni. Ötödik után kezdett már el üldözni. Nyolcadiknál meg már konkrétan nem szabadott megállni, mert azonnal meghalsz. Valami ilyesmi volt. A Slender az geci jó játék volt. Úgy beugrottak a katonák. Itt.
Ajaj, valaki jön. De beugrott valami kép katonákról. Valaki jön utánam. De valaki jön. Valaki jön. Mi a szar? Nem erre kell menni. Nem erre kell menni. Arra hallom a gyerek sírást. Nem tudom, hogy ki ez, aki itt mászkál. Szerintem erre kell nekem menni. Ez mi a szar? Ez nem tudom, hogy mi volt. Kurvára nem hallom a lépést. Ez mi a szar? Oh! Kurva anyád! Mi a faszom volt ez? Kurva életbe. Ki a faszom? Az mi volt ott? Jó irányba megyünk. Anyád! Megint beugrott valami kép! Ott volt egy drót, azt el kéne vágni valamivel, nem? Megint beugranak itt a képek. Meg. Tehát ez volt most a harmadik. Nem tudom, hogy ki a faszon fut utánam. Aha. Meg kéne fújni megint a sípot. Itt volt egy drót, azt majd el kell vágni. Kell egy vágó. Az a baj, hogy a sípszót az hallja ez a lény. Kaptam egy trófeát. Need a hand? Hát igen, ennek annyi lesz szegénynek. Tehát ez zsákutca. Úristen, geci! Hú, de beszartam! Azt a kurva, bazd meg! Hát, én valahogy én is így veszem most a levegőt. Hú, geci. Anyád, na erre nem számítottam. Hú, bazd meg. Nyugodj meg! Milyen lény van itt egyébként? Hát ezen most beszartam nagyon, geci. De mint a kurva élet. Mi volt ez a zene? Vagy ez a hang? Hú, bazd meg. Hú, de beszartam az előbb, geci.
Ezt ki kell majd klippelnem. Ki a franc... Utáron! Faszom ott ezekbe a jumpscare-ekbe már. Aha. Akkor halljuk ezt a... furuljázást, akkor kell nekem is... Akkor kell megfújnom a sípomat. Igen. Na. Menjél már rá! Gyönyörű gyermekeim. Mindnyájatokat szeretlek, jó van. És itt van, velem szembe. Most... Mi ez az ének? Itt is lesz egy jumpscare, be fogok szarni! Hát ez... Nagyon jó volt. Tehát nem ez... Azt a kurva bazd meg! A kurva anyád! Mi a faszom ez a játék? Még ugrottam is egyet, értitek? Szerintem erre kell menni. Oh! Kurva anyád! Volt egy kéz. Ne vedd már így a levegőt, tehát nem hallok semmit. Itt van mellettem. A baba. Itt. Milyen valaki zongorázik, hogy mi a faszom? Hallom a babasírást. Itt van mellettem. Megvan. Anyád! Fú. De el tudunk bújni. Most nem tudom, hogy merre kéne mennem. Megint ott volt egy fej, bazd meg. Megint valaki kukucskált. Beszarok. Ez egy para ez a játék, geci. Hogy? Anyád! Olyanok vannak benne, amire nem számítok. Így beugranak ezek a képek. Nagyon kemény. Na ott pedig valami szellem volt. Ez olyan, mint az SCP-087 volt. Emlékeztek rá? SCP-087-B. Ma sima az a lépcsős volt. Itt meg a folyosokon kellett menni, és állandóan ijesztő jumpscare-ek voltak benne, és ugyanilyenek voltak abban is. Így arra emlékeztet. Jó van, ne kiabáljál már! Fáj valami? Kurvára nem hallok gyereksírást. Mi a fasz? Mint hogyha e... Aha. Ha
Hallom. Megint valaki zongorázik. Arra van a baba. És tényleg zongorázott valaki. Mondtam én. Kaptam is érte egy trófeát. Már megint kukucskált valaki. Picsádat szétrugom. Aha, jó irányba jövünk. Jó. Valami labda volt? Itt van a másik oldalon a baba. Ezek a kép bebillanások. Meg akarom fújni a sípot. Nem, nem ott van. Erre. Jobbra kéne menni. Arra. Erre. Legalábbis erre hallottam. Hogy nyikorog. Aha. Itt lesz. Ez már hányadik? Ez lesz az ötödik. Ez micsoda? Igen, ez volt az ötödik. Akkor még van négy. Ugye, ugye? Ja, itt már voltunk. A kéznél. Elvileg ezt a játékot nem nehéz kimaxolni. Azt hiszem nem ad platinát. Csak 100%-ig lehet teljesíteni. Erre van? Baszd meg! Mi a szar? Úristen! Ezek olyan jumpscare-ek, hogy... Fú! Akinek gyenge a szíve, az kerülje ezt el. Ezt a játékot, baszd meg. Még ezzel a szörnyel egyszer nem találkoztam. Hogy jó irányba megyek-e. Fú, nem tudom, hogy merre van a gyereksírás. Valamit hallottam. Itt van a vágó. Ezzel el tudom vágni a... izét. A drótot...
Vagy a kerítést, vagy mi a faszom az. Erre valahogy számítottam, most azért nem ijedtem meg. Itt van mellettem. Még egyszer nem láttam ezt a... Ez az. Sírjál csak. Jó irányba megyünk. Mi a szar?! Húsrácok, én ezt nem bírom, ezt a játékot. Nagyon kemény. Ezek a jumpscare-ek nagyon durvák. Ilyen kis gagyi a grafikája is. Nem a legszebb, de ez nagyon kemény. Geci jó a hangulata, bazd meg. 3500 forintot megért. És igazából ennyi az egész. Anyád! Mondom, ez szerintem az ilyen traumákról szól ez a játék. Itt van a baba. Mi a szar? Ezért is kaptam egy trófeát. Milyen baba hang ez, geci? Mint ha megszállta volna egy démon. Húha. Ez lehet, hogy egy... Ez egy kamu baba hang lesz szerintem. Mi a szar? Mi ez a zene? Édes jó Istenem! Mondom, ez valami kamu lesz. Nem. Nem kamu. Mi volt ez a hulla is? Mennyi van már meg? 7, még 2 kell, srácok! Azt a kurva anyád! Fú, baszd meg! Hú, geci. De, baszd meg, ezek olyan jumpscare-ek, hogy aki ezzel nem szarja össze magát, az hazudik. Fú, jó, várjatok. Várjatok egy kicsit. Baszd meg. Ez nagyon kemény ez a játék jumpscare-ek terén, és meg ezzel másodjára is beszarnék, mert elfelejteném, hogy hol van. Bazd meg! Etélen a játék gusztustalan. Komolyan mondom, nincs bajom a jumpscare-ekkel, jó. Így kéne megcsinálni a horrorfilmekben is, hogy nem számítasz rá, mert az a baj a mai jumpscare-ekkel, hogy úgy is fogod tudni, hogy mikor fog megtörténni. Mikor lesz. Elhalkul a zene. Ahogy... Vagy fokozódik a zene, és akkor a végén... Itt nem. Itt nem tudod, hogy hol van jumpscare. De egyébként mindig tudod egy horrorba is, hogy na, most lesz. Hú, melyik filmben volt az, hogy az Insidious első része volt az amit annó láttam, ami egész éjjel nem mertem aludni, és abban volt az, hogy na most lesz a jumpscare, most, és nem volt bazd meg. Húzták az ember agyát benne. Az geci jó volt. Bocsánat a sok káromkodásé, de a faszom ki van. Beszartam egy kicsit, na. De még 2 baba kell, csapassuk.
Ha meghalok, akkor abba is hagyom. Még egyszer nem kezdek neki a játéknak. De úgy látom, hogy menteni nem lehet, csak betölteni. De ennek a pislogásnak mi értelme van, még mindig nem jöttem rá. Mi a faszom ez a játék? Nem tudom, eljövünk erre, hát ha meghallom a sírást. Hát ez... fantasztikus! Egészen elképesztő, ugye? De tudtam, hogy itt ez lesz. Most ez mi volt? Nem tudom, hogy milyen lény üldöz, még egyszer nem láttam. És minimalista ez a játék, de nekem tetszik egyébként, megmondom az őszintét. Hogy nem erre kell menni? Itt már voltam. Nem tudom, hogy mi ez a furuljázás, de az szerintem nem arra kell menni, mert én arra elmentem is. És teljesen máshonnan jött a sírás, ezt akartam mondani. És mindig más jumpscare-ek vannak benne. Hagyjál békén, geci. És nem tudom, hogy ez random-e, ezek a jumpscare-ek, vagy nem. Aha. Ez az, megtaláltuk. Most ez egy shortcut? Vagy itt, vagy ez egy új pályarész. Szerintem ez csak egy shortcut volt. Igen, itt volna a doboz. Hallottam valahol a gyerek sírás. Ne kukucskáljál, kurva anyád. Ne! Az anyád! Basz meg! Szóval így néz ki a lény. Baszd meg, de melyik a jumpscare-től beszartam, de még ettől a lénytől is. Most előről kell kezdene? Nem már. Itt van egy no jumpscare mód egyébként. De nem lehet menteni a játékban, akkor mit töltök be? Ezt nem értem egyébként, hogy mi ez a minek van betöltés, hogyha nem lehet menteni? Vagy miért nem ment a játék?
köhög. Na jó van, srácok, ezt most még egyszer nincs idegrendszerem erre a játékra, de ezzel még fogunk tenni egy próbát. Kíváncsi leszek, hogy mi a vége. Azt én basztam el, az volt a baj, hogy sípoltam egyet, és odajött a lény. Ha nem sípolok, akkor nem lett volna probléma. De ezt én basztam el. Sajnos. Egyébként nem rossz a játék. Szerintem kurva, jó? 3500 forintot megér. Én egyébként úgy ajánlom, aki szereti az ilyen jumpscare-es horrorokat, meg aki szereti az ilyen Slender játékokat is, tehát ez kb. Ugyanaz. Csak itt papírlapok helyett babákat kell gyűjteni, vagyis ahhoz hasonló. És egyébként ez para ez a játék. Én most még egyszer nem futnék ennek neki. Elég volt. Beszartam kurva sokszor. Most egy kis nyugi kell. Van még streamelek. Nem tudom, hogy melyik játékkal, valami VR játékkal. Úgyhogy majd nem sokára jelentkezem. Na, sziasztok!